Grecsó Krisztián, Megyek utánad. Gréta az új életéről mesél. A Balaton felvidékről, meg a feledésről. Hogy ő lassan, néhány hónap kellett tudja hozzá, de elfeledte Darut. A költözés után még fájt, aztán már csak néha, mert abban a gimiben is vannak fiúk. Daru nevet, na hát, tényleg? Igen, mondja a lány. Nem figyel oda a gúnyolódásra. A szerelmek egymásra íródnak, mindig ugyanoda, ugyanarra a sorra, és az előző nem látszik. És különben is, ők, Daru meg ő bolond kamaszok voltak, és nem szerelmesek. Még éppen csak elkezdődött. Szerinte Daru inkább a saját gimnazista szabadságába volt szerelmes, nem belé. Ezért nem akarta második végén odaadni a szüzességét. Sokkal több romantikára, érzelemre, indulatra, hűségre vágyott, mint ami Daruban volt. De ezzel valahogy, mondja most egészen halkan Gréta, el is szúrta. Pontosabban nem ezzel, hanem hogy úgy költözött el a második utáni nyáron, hogy Darunak esély sem adott. Sem a búcsúra, sem a romantikára. Hogy a fiú megmutathassa, mi van benne. Elhallgat. Zavartan ülnek. Darut meglepi, hogy Gréta ennyire őszinte. Néhány órája találkoztak, azóta ott ülnek egy tiszaparti teraszon eddig csak olyasmiről beszéltek, kinek hogyan sikerült az érettségi, most meg a lány ilyeneket mond. Este van. A terasz közben kiürül, föltámad a szél, a tisza beszél helyettük, morajlik, fecseg a víz. Daru arra gondol, ő sem adta oda szüzességét. A második szüzességét, amit a Gréta előttről őriz illetve a szüzesség őrzi őt. Az is van akkora érték, mint egy valódi szüzesség, sőt ez emlékektől a saját lététől terhes. Lehet, hogy még nagyobb is. Ezek szerint mégis úgy telt el a gimnázium, hogy semmi sem változott. Itt ül Grétával, és ugyanazokat a terheket húzza. Néhány órával ezelőtt még felnőttnek érezte magát, elhitte, hogy ezen túl komoly ember lesz, most meg visszajött a régi keserűség. Ilyen íz van évek óta a szájában. A csapos nincs sehol. Daru bemegy a pult mögé, csapol magának, a lánynak bort önt. Körbenéz, már csak ők vannak. Nem tudja, mióta ülnek ott Némán, de Gréta megint belevág. Ugyanott folytatja, ahol az előbb elfogódottan abba hagyta hogy ezek után valahogy mindig így csinálta. – Mit? – kérdezte Daru. – Hogy esélyt sem adott a fiúknak. Mert mindennek olyan nagy súlya lett, úgy feldagadt, különösen a szüzessége. Ha már Darunak nem adta oda, akkor igazán méltónak akarta. Hogy minél szebb legyen, bujább. És már úgy álmodozott róla, mint az esküvőről, mint a csipkés fátyóról szokás hol élvetegnek képzelte, sátorban, a vízparton, hol érzékinek pislákoló mécsesekkel meg vacsorával. Aztán mindenfélének egyszerre, hogy minden fajta legyen. De az összes fiú béna volt, nem álmodoztak vele, csak testet akartak. Ő meg fáradt volt a sok kiéhezett férfitól, mert őt nem feszítette a vágy, ő nem akarta, hogy lihegjenek rajta, aztán szevaszt. De azért néha lihegni kellett volna, most már tudja. Mert így olyan, mintha az a keserves szüzesség lenne a világ. Illetve, hogy készülni rá, hogy elveszik, és ha nem veszik el szépen, bedől az élet. Hát nem dől be. Vagy mit tudja ő? Darunak rosszul esett, hogy Gréta nem kérdezi meg, mi van vele pedig szívesen odavágta volna, hogy ő magányos maradt utána. De Gréta nem kérdez semmit, csak mondja. Aztán lett neki egy fiú, aki tényleg, akibe tényleg szerelmes lett igazából, és a fiú is belé. De őt is csak húzta, meg készültek és vártak. És ő addig készült, meg várt, amíg a srác elment. Megunt készülni és várni és ő nem bír tovább a Balaton parton maradni, mászkálni, hát szembe jön. Valahová el kellett jönnie. Aztán egyszer csak azon kapta magát, hogy az ide tartó buszon ül, és talán abban is reménykedett, hogy összefut régiekkel, talán daruval is. De nem biztos. Mert így sem könnyű, meg úgy sem lenne könnyű, ha nem találkoztak volna de neki ezt most valahogyan túl kell élnie, hogy a srác megcsalta a legjobb barátnőjével, hát persze, ki mással. És folyton simogatják egymást. Az a lány biztosan az első este odaadta magát, és milyen jól tette a kis ribanca. Milyen ügyesen. Bár csak ő is hagyta volna a fenébe. Amikor itt tart, kitör daruból a keserűség. Hogy bárcsak sohasem szeretett volna. Akkor most nem lenne magányos. Gréta megsimogatja a karját, ne engem gyűlölj érte, hogy az vagy. Daru ingatta a fejét. Pedig te vagy az oka. Miért költöztél el? A lány meglepődik, de daruból már megindult a panasz, hogy ők két éve nem csak a bútorokat vitték olyan messzire, hanem az ő életét is. Gréta nem csak a múltját vitt el, mindent elvitt. Akkor ment el, amikor velük beindulhatott volna az élet. Nem én akartam költözni, vág közbe a lány, hanem a szüleim. Darutomból, tombol, dehogy nem. Biztosan ő akart. Menekült, mert ha elkezdték volna, akkor ez egy komoly kapcsolat lett volna, és ő félt. Gréta iszik a borból, könnyes a szeme. Daru szédül a fáradtságtól, pirkad. Az ártér mögött már ég a határ. Daru feláll, Gréta kiengedi a haját, szétrázza a coffot. A derengő napban, mintha glóriája lenne. Daru odamegy, lesem lassít, majd lelöki a székről, amikor megcsókolja. Gréta hozzábújik, remeg, mint a hajnali tisza. Könnyedén, mintha csak úsznának, emelkednek, akár a hajnali felhők, s fölmennek az emeletre.